Emelt ki a virat. Folyamatba. Fatal error. Ernő, ez a raktap az egy picit pop-up lett, 40 centivel lejjebb kellene lennie. 3 nap intenzív esőzés eredményez, sodrásunk is eléggé megnőtt, hisz amikor ugye kitaláltuk, hogy ide jövünk, akkor még optimális volt a vízállás. Nem is van, nem horgásztál ilyen szép környezetben, ugye? Az biztos, gyönyörű szép. Kettő botot közvetlen a sátor mellett, kettőt pedig az azt követő nádnyiladékba fogjuk elhelyezni, hisz látszik más horgász is használja ezt a horgászállást. Bottartója kirügyezett, de mi hoztunk magunknak másikat. A vízállás itt is jól látszódik, magasabb a szokásosnál. Ez nem egy távdobó verseny. 5 méterre horgászunk magunktól folyásnak lefele. Felteszem a zsinórsüllyesztőolmot is. Szépen lehúzza végig a fenékre a zsinort. Ez segít kikerülni a sok vízen úszó gazat, hínyást és egyéb buszadékot. A nap már lebukóban van a túloldalt a fák mögött, a táborunk is elkészült, minden felszerelésünk a helyére került, viszont egy megveszkedett kapásunk nem volt még az elmúlt, körülbelül 4,5-5 óra hosszában, ami nem is lepődünk meg, hiszen egy keskeny csatornán horgászunk, amelynek a partja egy nagyon laza, tőzeges talajszerkezettel rendelkezik, ami minden egyes apró rezgést, hangot továbbít a víz fele. Nem véletlen egyébként, hogy a táborunkat a megszokottól picivel távolabb helyeztük el a vízparttól, egy olyan 6-8 méterre, hogy az itt tartózkodásunk minél kevesebb zajjal járjon. Ez a varázslatos víz egyébként nem más, mint a Dunavölgyi öntöző főcsatorna, ismertebb nevén DVC. Számtalan gyerekkori élmény köt engem ide. A víz nagyon ismert Amur állományáról, mi is elsősorban ezeket céloznánk most meg. Meglátjuk, hogy az előttünk álló 2 napban mit sikerül ebből produkálni.
Érdekezett a túra első hala, már végül az éjszakában nyúlik bele. Szépen lassan fejtel visszafele. Erős húzós kapásra jött és szépen elrohant. Még nem tudjuk, mi az áldozat. Egy szép ponty. Mindenre számítottam, csak erre nem. Nem gondoltam volna, hogy túra első hala egy ponty lesz. Meglepetés bónuszhal. Ennél szerintem lassan meg is szákolhatjuk. Tipikus sötét színű csatornai ponty. Ugye a tiszta vízben igencsak sötét színük van, főleg a hátuknál. Ők így rejtőzködnek. Sajnos itt ez még elég ritka mozzanat. A legtöbb megfogott halat még elviszik, de reméljük, hogy ez a szemlélet is egyre jobban elterjed, és egyre több megfogott hal fogja visszanyerni a szabadságát, úgy, mint ahogy most ő is. Erről megbeszéltük, ha már ezzel a hallal felrobbantottuk a másik helyünket. Lefrissítjük mind a két csalit, hiszen majdnem 12 óra telt el az első kapásig, hajnali fél 4 van, picit megetetjük, és utána várjuk a következő érdeklődőt. Készítettünk Ernővel egy kis ajándék PVA csomagot a haladságnak. Csupán néhány szem fermentéx bolit tartalmaz. Nekifutunk a lendületes óriási dobásunknak, ami körülbelül 8 méter lesz. És már le is ért. Az Embrasindier vízparton éjszaka mekkora csend van, de itt a mögöttünk elterülő területen a madarak egész éjjel beszélgetnek. Nem tudom a kamerán keresztül, hogy mennyire hallatszik át, de nagyon kellemes élmény, nagyon jó hallgatni őket, sokkal jobb, mint a város zaját. Ernő, gyere, ez jó lesz! Agresszív kitörései vannak azért. Ez is egy szép pont.
Nagy ritkaság van a szágotom. Igazi sodrófa. Látszik a szárnyisnövés van, nem volt benne horog. Nincs bevesebb. Illetve ha lett volna, és ne sajnos biztos, hogy megfőzték volna. Itt azért átértékelődnek a kapások súlya. Amikor terveztük a horgásztúrát, csupán még egy, maximum 2 kapásra számítottunk, illetve ha sikerült halra váltani, az csak egy pozitív élmény. Ehelyett nem horgászunk egészen még 16 órája, és a második gyönyörű pontot tudom a kezembe tartani. Ez, amire soha nem számítottam volna. Ráadásul ugye amúra jöttünk horgászni, ehelyett már van 2 gyönyörű szép pontjunk. Hát, ugye? Nagy ritkaság ez is. Halak írják a forgatókönyvet helyettünk. Lassan vége a nappali időszaknak, mindez idáig a jelzőink nem szólaltak meg, de így szugeráltuk is őket, mindent elkövettünk a kapás kicsikarása érdekében. Túránk előtt a vízhőmérséklet 22 Celsius fok volt. Ma már nagy unalmunkba, miközben próbáltuk megfejteni a csatornát, megmértük a vízhőmérsékletet, csak 18,5 fok. Köztudott, ez nem tesz jót az amúrhorgászatnak. Bizakodva várjuk az estét, hát az előző éjszakához hasonlóan ismét kapás töri meg a csendet. Végre nekem is reggel megérkezett a várt kapásom. Sokat kellett rávárni erre is azért, egész éjszakát, de megérkezett legalább. Nagyon rázza a fejét, szerintem ez ponty. Ő is egy ponty. Talán el is érem. Igen, ebből is látszik, hogy sajnos az amurok nem látogatják az ötésünket. Én nagyon hiányolok. Minden kapásunk kizárólag pontyok okozzák. Kevés kapásunk van, és az is kizárólag csak is gyönyörű szép csatornai pikkelyes pontyok. Spéci koncsai még rajta van. Fel nem tisztasz, valószínűleg már kicsit megázott, és a fárasztás során elhagyta. Végre nekem is összejött. Szép ponty. Gyönyörű szép, egészséges, hibátlan. Még horgon garantáltan nem volt. Igazi küzdelem. Gyors fotó, és engedjük is vissza. Nagyon szép. Bő 3 hét telt el azóta, mióta legutoljára itt horgáztunk Ernővel, akkor amúgy szerettünk volna fonni, de a visszajött víz miatt kizárólag pontyot sikerült.
Ekkor úgy döntöttünk Ernővel, ha körülmények optimálisak lesznek, ismét visszatérünk. Ennek most jött el az ideje. És ha megint csak pont sikerülne, hát jövünk jövőre is. Stratégiánk minimálisan tér el az előzőektől, ugyanúgy használunk tejsavas kukoricabúzát vegyesen etetésre, illetve Fermentix főzött boilit. Annyiban tér el, hogy most egy kis tejsavas nagyomú etetőanyagot szórunk még a kukorica mellé, hát ha ezt kívánnák meg a halak. Mint látszik, elkezdett sötétedni is, munka után érkeztünk, táborunk még sehogy nem áll, bele kell húznunk. Tomi, ez a tiéd! Balos! Megvan. Hűha. Ez le kell mennem. Egy baszélébe. Teljesen a nád alatt jön. Nagyon trükkös. Hogy látottam, hogy mi lesz? Hát nem akarom elképzelni, de én úgy gondolom, hogy ez egy szép amúr lesz. Hát csak abból is gondolom, mert nagyon hirtelen változott irányokat, hanem tipikus amúr mozgása van. Jó, megfontolt módon végzi. Jó, jöttet fel, látod? Ott jön a szépség. Én bizony amúr, nem is az apróják közé. Hoz magával mindenféle földi jót, egy kis ijesztgetés. Csatornázomból soha nem szoktuk elsőre megszákolni. Mindig van egy-két tartalék. Sajnos az elsőt mindig a tanulópénz. Ha ilyenkor megszákoljuk, egy mozdulattal szét tudja rúgni a bolismerítőt. Ezt szeretnénk elkerülni. Itt is még bőven van tartalék. Lépjél, most itt az amúrunk, hát ezért jöttünk. Ahhoz képest elég gyorsan. Nagyon gyorsan. Jó, mi ne kiabáljuk-e, nincs parton. Jól látszik, milyen tömérdek mennyiségű úszadék jön közbe fentről. Amúrunk próbálja mindet egyesével összeszedni. Ilyenkor hasznos az előtér zsinór. Egy fokkal nyugodtabban fárasztok. Ez hatalmas amúr. Igazi bónuszhal. Akkor erre még én sem mertem gondolni. És még van trükk. Azért én nem gondoltam, hogy lesz ilyen is. Próbáljuk meg beterelni a merítőbe. Ő még nem úgy gondolja. Ezt a tartós elem van benne. Mert itt a lehetőség. Most emelt ki a virat. folyamatba. Fatal error. Hatalmas hal, hatalmas. Csaliból már csak gumikukorica maradt meg, Fermentix bolit elhagyta. Hát ugye ez várható volt. Milyen szépen akadt a száj szélébe. Talán az amónál a legjobb pozíció, hogy hosszú fárasztásra. Na ez egy 55-ös minkota motor. Hajócsavarjával fölér. Gyönyörű szép csatornai amúr. Szép hibátlan. Hogy fogjuk meg? Valamit próbáljunk vele kezdeni. Minél hamarabb visszakerülhessen. Csak egy viszonyításképpen nem csak szemből mutat a hal, hátafelől is igen tekintélyes méretekkel rendelkezik. Kevés az amúr, amelyik megfog a hátát, és még a kezed az kicsinek tűnik hozzá. Ennek a halnak eleje van, de hossza az nagyon messze. Nem tudom, hogy egy életem legnagyobb amúrját fogom a kezembe, de egy maximum top 2, az biztos. Egy tenyérnyi hátúszonja. Mekkorát küzdött. Nagyon szép. Mérjük is meg szerintem. Mérjük rá. Nagyon kíváncsi vagyok rá. Van egy szabad kezed? Van. Nem nézek oda, csak mondd meg. Jó. Mennyi a rekordod? 22-38. Tomi, akkor erre iszunk egyet. Mennyi? 22,5 kereken. Akkor kicsit dolgozunk rajta. Érzem, hogy nehéz. Nem akarom, hogy egyben elússzon, csak akkor szabad már engedni, amikor biztosan elmegy saját magától. Úgy érzem, most már van benne elég lendület. Elengedem. Menjél, koma. Ott megy lefele egybe szépen mellett. Tomi, ezt tudod, mit jelent? Sejtem. Nagy Pontyok nyomába című sorozat legnagyobb hala. Gratulálok hozzá.
meg egyéni rekordod is. Igen. Picivel is, de már döntöttük. Nagyon szép volt. És a csatornából. Bár nem régen etettem, azért egy ekkora hal már eszik is, és ha nem egyedül úszott, már pedig az amurok nem egyedül szoktak, akkor itt bizony már egy csepp kajának nem szabad, hogy maradjon. Jött egy kis mag is hozzá. Kicsit kisebb, mint az esti, de ennek is örülök. Igazi csatornai húzós kapással elszaladt a végszereik végén a hal. Úgy érzem, hogy jelentős mennyiségű hímnál sikerült is neki összeszedni szélébe. Csali is még ott van a szájába, látszik. Komplex salátabárral jött ki, élmény lesz kiválogatni tüskös hínárból a pontyot. Meg is keresem a halat. Szép. Íme itt a, mondhatjuk most már csodacsainak is. Itt az újabb pontja kezembe, nő az egyetsúly is. Ő is a Fermentix bolyvéja érkezett meg. Mellettem ül Üzák Peti barátom, aki amellett, hogy egy nagyon ígéretes ebéddel készül nekünk, kaptunk tőle egy olyan hasznos információt, amely gyakorlatilag bearanyozta a mi horgásztúránkat. Mi is volt ez, Peti? Közel egy éve kísérletezem Fermentix-es etető anyaggal és főzött popáp boilival. Mégpedig oly módon, hogy a popáp boilit bevonom Fermentix-es etetőanyaggal, jó pár órát állni hagyom, ilyen kis gombockát gyúrok belőle, és ezáltal a savak, aromák, ízek áthatolnak a kis golyócskánkba. Ezzel a csalival tavalyi és idei évben is nagyon szép halakat fogtam. Érdekessége, hogy nem csak nyáron, hanem késő ősszel is nagyon szép halakat fogtam vele, de hát akkorát, mint te, az még nem sikerült, amihez külön gratulálok. Nagyon szépen köszönöm. Én annyit módosítottam még ezen, hogy te csak ezt a popáp boilival próbáltad. Én megpróbáltam a főzött bevonatos csalizó boilival is, ugyanígy a Fermentix-essel, és úgy néz ki az eredmény, ezzel sem maradt el.
természetes vízen vagyunk, a Dunavölgyi öntöző főcsatornán, és hát nem mindennapi látvány, nappali órákban 2 ponty figyel itt ránk. Hát így van, én régóta horgászom, de ilyenre még soha nem volt példa. Már az éjszakai Amúrnál is csak álltunk, mert bámultunk, de ez a folytatás hihetetlen. Nem mindennapi. Ez a horgásztúránk is sajnos véget ért. Én mondhatom Tomi nevében is, hogy nagyon jól éreztük magunkat, és nagyon sok hasznos információra, illetve tapasztalatot tehettünk szert ennyi idő alatt. Örülök neki, hogy sikerült megmutatnunk a csatorna igazi arcát is, hiszen a sok szép ponty mellett, amit megfogtunk, egy fantasztikus rekordmértő amúrisa pontymatracra került ideiglenesen. Már csupán a felszerelésünk összepakolása maradt hátra, de hogy még idén ide visszatérünk, az biztos.